Chihuahua. A napkorongja alig bukkant elő az afrikai táj láthatárán. Büszke ország lakói mindnyájan egy azon irányba indultak. Elefántok csörtettek elő a hajnali párából. Flamingó csapatok emelkedtek fel a vízről, és zebrák vágtattak a zöld ellőszakaszt. Hogy felkel a nap, te is ébredsz, szemed nyílik és dől fél. Csak téged vár ez a népes család, gyere hát, te is olvad közé. Ha kész vagy rá, tedd amit bírsz, ez a szép vidék mindenkié. Hisz a nap körbe jár, tényem mindent elér, az örök lét, ami bennem él. Mert az élet az új, lelkünk szárnyaló, rosszon jön a jó. Ez így való, magasabbra hágott, s a kora reggeli fény most egy hatalmas sziklára esett. Ez volt a trónszirt, Mufasa király és szépséges felesége Sarabi királyné otthona. Ma reggel minden állat eszikla körül gyülekezett, hogy hódoljon a királyi pár csemetéje a kis Szimba előtt. Rafiki, a bölcs öreg pávián előbicegett a tömegből, és megölelte Mufasát. Majd feltört egy dísztököt, belemélyeztette ujját, és jelet rajzolt Szimba homlokán. A szertartás végeztével óvatosan magasba emelte a kis trónörököst, hogy mindenki láthassa. Amint befejeződött a ceremónia, Mufasa tanácsadója Zazu a trónszirtről egyenesen Zordon barlangjába repült a király bátyjához. Ezennel bejelentem, hogy Mufasa király meglátogat téged. Jó mentséget kell találnod, amiért nem voltál ott a ceremónián ma reggel. Kegyetlen az élet, ugye? Mert pont én nem lehetek király. Azzal Zordon megragadta Zazut, és éppen be akarta kapni, amikor Mufasa jelent meg a barlang bejáratánál. Engedd el! Éppen időben jöttél, felség! Vajha, minek köszönhetem a megtiszteltetést, hogy a nagy testvér ellátogatott az én szerény hajlékomba? Tudni akarom, miért nem jelentél meg, amikor bemutattuk Szimbát? Ma volt az ünnepség. Ó, de kár, hogy elmulasztottam. Egészen kiment a fejemből. Mert olyan lukas az agyad, a király testvéreként az első sorban a helyed. Első is voltam a sorban, amíg az a szőrmók meg nem született. Az a szőrmók a fiam, a te majdani királyod. Gyakorolni fogom az illemtant. Zordon elnyomult Mufasa mellett, és a barlang bejárata felé fordult. Ne fordíts hátat, hozzád beszélek. Milyen igazad van, te fordíthatnál hátat nekem?
tekintsem kihívásnak? Dehogy, dehogy. Álmomban sem mernélek kihívni. Szimba hamarosan egészséges és játékos kölyökké növekedett. Egy korai reggelen Mufaszával kettesben felkapaszkodtak a trónszirt tetejére. A felkelő napban gyönyörködve Mufasa rámutatott a büszke vidéket átszelő aranyszínű sugarakra, és így szólt. Látod, Szimba, ameddig a napfény elér, az a mi birodalmunk. A királyok az idő mértékegységei, úgy követik egymást, ahogy a nappalok. Eljön majd az idő, amikor az én napom végleg lenyugszik, és akkor kell föl a tiéd, mert te leszel az új király. Akkor minden az enyém lesz. Minden a tiéd. Ameddig a napfény elér. És mi lesz az árnyékos helyekkel? Azok fölött nincs hatalmunk. Sose merészkedj oda, fiam. Azt hittem, a király oda megy, ahova akar. A királynak nem az a dolga, hogy csak a saját feje után menjen. Hát akkor mi? Szimba, minden, ami él, egymáshoz kötődik, egyensúlyban áll. A király dolga, hogy érezze az egyensúlyt, vigyázzon a teremtményekre, a szorgos hangyától, a fürge antilopig. Akkor miért teszünk antilopot? Várj, fiam, mindjárt megmagyarázom. Ha majd meghalunk, a testünkből fű növekszik, az antilop pedig füvet legel. Látod, fiam, így válik teljessé az élet végtelen körforgása. Szimba elgondolkozva hallgatta édesapja minden szavát. Később az ösvényről letérve beugrott Zordonhoz, a bácsikájához. Zordon bá, találd el, ki vagyok. Utálom a találós kérdéseket. Én leszek a trón szírt nagyura. Ne mondd. Apu megmutatta az egész királyságot. Enyém lesz az egész birodalom. Jó, de nézd el nekem, hogy nem ugrálok mindjárt a boldogságtól. Kiújult a csúzom. Figyelj, Zordon bá, ha én király leszek, akkor te mi leszel? Egy majom bácsikám. De vicces vagy. Nem is tudod mennyire. Szóval apád megmutatta az egész királyságot, mi? Megám. Azt ugye nem mutatta meg, hogy mi van az északi bozóton túl? Azt nem. Nem engedte, hogy oda menjek. És mennyire igaza van, veszélyes hely az. Csak a legbátrabbak mehetnek oda. Én bátor vagyok. Mi van ott? Sajnálom, Szimba, nem mondhatom meg. Miért nem? Ennyi, Szimba, hogy is akarhatnék rosszat az én legkedvesebb unokaöcsémnek? De hát én vagyok az egyetlen unokaöcséd. Annál inkább óvnom kell téged a veszedelmektől. Az elefánt temető nem egy trónörökösnek való hely. Hoppá! Elefánt micsoda? Hűha! Ujjaj, elszúrtam magam. De hát magadtól is rájöttél volna előbb-utóbb, mert olyan okos kis kölyök vagy, de ígérj meg valamit, fogadd meg, hogy soha, soha nem mész arra a veszélyes vidékre. Megfogadom. Rendes fickó vagy, most pedig menjél szépen játszadozni. De ne feledd, ez a mi közös titkunk. Futott haza Szimba, ahogy csak bírt, a barátnőjéhez igyekezett. Nála az anyukájával volt, és ott vendégeskedett náluk Sarabi királyné is. Szia, Nala! Szia, Szimba! Gyere, tudok egy állati jó helyet! Szimba! Nem látod, hogy éppen most fürdek? Neked is ideje megmosdanod. Anyukája gyengéden nyalogatni kezdte Szimba arcát. Mama, összeborzolod a sörényemet! Jól van, tiszta vagyok, mehetek végre? És hová mennénk? Remélem, nem valami tiltott helyre. Dehogy, az egy tök jó vidék. Na és hol van ez a tök jó vidék? Hát, egy víznyelő környékén. Víznyelő? Mi jó lehet egy víznyelő mellett? Majd megtudod, amikor odaértünk. Aha. Mama, elmehetek Szimbával? Mit szólsz hozzá, Sarabi? Hát... Engedj el. Felőlem mehetnek. Igen! De csak ha Zazu is velük megy. Jaj, csak azt ne! Szimba és Nala egymással versengve próbálták lerázni a gyerekfelügyelőt. Amikor Zazu beérte őket, a két kölyök suttogóra fogta a beszélgetést. Nézzenek csak oda! A romantika bimbózni kezd a szavannán. Örvendeznek majd a szüleitek. Már is eljegyeztétek egymást. Mit csináltunk? Megkérted őt, eljegyezted, ő a menyasszonyod. Az mit jelent? Azt, hogy egyszer majd feleségül vesz. Hát, nem vettem feleségül, ő a barátom. És ez bizony furcsa lenne. Hát, sajnálom, hogy ki kell ábrándítsalak benneteket, tubicáim. Nincs más választásotok. Ez a hagyomány időtlen idők óta. Ha király leszek, mindjárt eltörlöm. Addig nem, míg itt vagyok. Akkor ki foglak rúgni? Nem rossz ötlet, de az csak a király teheti már meg. Már pedig ő a trónörökös.
Bizony, így tehát én parancsolok neked. Még mit nem? És ha így viselkedsz, én mondom, csapnivalóan rossz király lesz belőled. Én egész másképpen látom. Ha nagyon nagy király leszek, csak legyen már szerény. Na de nem vagy sem nagy, sem király, még hajad nem sörény. A trón útján még nagyon kér. Még sokat kell várnod, Urfi, amíg... Sosem mondd, hogy te lesz. Ha azt mondtam, hogy... Sosem mondd, hogy várni. Csak azt mondtam. Sosem mondd, hogy hagyd azt. De ha egyszer nem figyel... Most ezt nézd! Hogy szabad nem lesz hozzám. Ez az, amit nem lehet. Menő, nem vakmenő, ha táblát lát, megáll. Madárnak néz bárki, majd ha tanárom madár. Ha eddig tart a józanész, hát ne is számíts rám. Ha nem kellek viszlát, Afrika, így vészes vészek ár. Király utódja nem lehet, na így. Végre megszabaduljon Zazutól, Szimba sűrű csordákon cikázott át. Végül a fák ágai között a majmok kapták el a dodó madarat. Jól van, ez bejött. Jól leráztuk. Mert zseni vagyok. Szimba játékosan lecsapott nálára, csak hogy őt sem volt ám könnyű lebirkózni. Gyengéden megragadta Szimba grabancát, és megpenderítette. Egymásba gabajodva hemperegtek le a völgybe, egyenesen az elefánt temetőbe. Ez az a hely. A temető. Ezért meg szorulni fogunk. Az biztos. Kukkantsunk be a szemén. Még körül sem nézhettek, Zazu már is beérte őket. Már csak egy irányba kukkanthattok, és pedig innen kifele. Ne izé már, Dora. Régen túlléptük a büszke birtok határait. A dudacsőri dodó berezel. Legyél udvariasabb, te buta kis szeleburdi. És ha nem tudnád, mindannyian komoly veszélyben vagyunk. Veszély? Ha... Én fittyet hányok a veszélynek. Sőt, kacagnom kell rajta. Egyszer csak hiénák bukkantak elő az elefánt koponya tátongó szemüregéből. Lám, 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 bázály. Vajon mifélék ezek? Nem ismerem őket, Senzi. Szerinted kicsodák, Ed? Azok, aminek látszanak. Három betalakodó. Biztosíthatom, hogy véletlenül kerültünk ide. Egyszerű navigációs hiba. Zazu igyekezett biztonságos helyre vezetni a kölyköket, de Senzi elkapta a madarat, és farkánál fogva földhöz teremtette. Hová siettek? Maradjatok itt vacsorára. Jó, már nem is kell más, csak valami körítés. Várjatok már, ne röhögjetek. Van egy ötletem. Csináljunk belőlük egy dupla szendvicset, na, milyen ötlet. A kis oroszlánok egy régi elefánt csontvázban próbáltak elrejtőzni, de amint átvergődtek a száraz csontokon, Szimba és Nála bordák ketrecében találta magát. A hiénák persze rájuk leltek, és szájukat nyalogatva köröztek a csontváz körül. Ám egyszer csak Mufasa bukkant fel, s hatalmas mancsának egyetlen csapásával félre söpörte a hiénákat. Csend legyen! Csillapodj már, igazán sajnáljuk! Ha még egyszer hozzányúltok a fiamhoz! Hát az a te fiam! Nem, dehogy tudtam, nem. És te? Nem, nem is. És sem. Tűnés.
A rémült hiénák elfutottak, és Mufasa Zazuval hazakísértette Nálát. A király Szimbával kettesben indult haza át a szavannán. Sokáig szótlanul bandukoltak. Már a csillagok is feljöttek az égre, amikor Mufasa végre megszólalt. Szimba, most igazán nagyot csalódtam benned. Tudom. Meg is ölhettek volna. Szándékosan voltál szófogadatlan, sőt, mi több, Nálát is veszélybe sodortad. Csak olyan akartam lenni, mint te. Én akkor vagyok bátor, amikor kell, Szimba. A bátorság nem abból áll, hogy magunk keressük a bajt. De te semmitől sem félsz. Hát ma féltem. Komolyan? Igen. Féltem, hogy elveszíthetlek. Ó, ezek szerint a királyok is félhetnek, mi? Na gyere, fiú! Ne, jobban így. Apa, haverok vagyunk? Azok. Akkor mindig együtt maradunk, ugye? Szimba, most elmondom neked, amit az apámtól hallottam. Nézz a csillagokra. A múlt idők nagy királyai a csillagok szemével néznek le ránk. Tényleg? Bizony. Ha majd nagyon egyedül érzed magad, emlékezz rá, a nagy királyok odafentről figyelnek téged. És köztük leszek én is. A hiénák búvóhelyén Banzai, Shenzi és Ed sebeiket nyalogatták. Ha nem lennének az oroszlánok, mi lennénk itt az urak? Mocsanék oroszlánok! Erőszakosak! Bazottasak! És tűzösek! Tentően ocsmányok! Azért talán nem minden oroszlán az. Felettük a sziklapárkányon Zordon jelent meg. Jaj, Zordon, hogy ránk ijesztettél? Már azt hittük, hogy egy nagy úrmor. Hé, főnök vezér, jut eszembe, van kaja! Kaja! Hát nem hiszem, hogy megérdemlitek. Zordon egy cubákot dobott közéjük. Azt a kölyköt is kajagyanánt küldte. Kár volt elszalasztanatok. Pellik, hát úgy látszott, hogy tök egyedül tévedtek erre felé. Aztán teremtőzom, mufaszám. Hogy volna meg? Hát persze. Nagy ötlet! Minek a király? Nem lesz több király. Most tovább, már hogy ne lenne? Azt mondtad? Én leszek a király! Tartsatok velem! És többé nem maradtok éhesen! Igen! Másnap Zordon megkérte Szimbát, hogy menjenek együtt felderítő útra a szurdokba. Várj itt szépen! Apád egy kis meglepetést akar küldeni neked. Hú, mi lehet az? Mondtam már, hogy meglepetés lesz, hát nem érted? Árul csak el, én majd meglepődök. Hogy te milyen ravasz egy fiú vagy. Mondd meg, Zordonbá. Na, csak apád mondhatja meg. Te csak maradj a sziklánál. Nehogy megint bajba keveredj, mint a múltkor a hiénákkal. Honnan tudsz a dologról? Szimba, mindenki hallott a dologról. Igazán? Ugyan. Figyelj, Zordonbá, jó lesz a meglepetés. Majd meglátod, haláli jó. Miközben Szimba türelmesen várta a meglepetést, Zordon csendben ellopózott, hogy jelt adjon a hiénáknak a gnú csorda megugrasztására. Mikor Szimba meglátta a feléje dübörgő állatokat, futott, hogy mentse az életét. Zazu észrevette a szurdok felett gomolygó porfelhőt. Rögvest repült Mufaszához. Nézd csak, felség! Megindult a csorda! Úrcsa, Mufasa! Gyorsan! Vonul a csorda! A szurdokban! Szimba is ott van! Szimba! Mufasa azonnal Szimba segítségére indult. Látta fiacskáját egy faágon csimpaszkodni. Az ág már csak nem leszakadt, ezért Mufasa fejest ugrott a szurdokba, hogy utat törjön a dübörgő paták között. A csorda már majdnem elsodorta a lehajló ágat, amikor Mufasa megragadta Szimbát és egy biztonságos sziklapárkányra menekítette. A következő pillanatban őt magát sodorta el a vágtató gnúsereg. Apa! A súlyosan sebesült Mufasa megpróbált felkapaszkodni egy benyúló sziklára, de megcsúszott a karma. Kétségbe esetten nyújtózott segítségért Zordon felé. Zordon!
testvér! Segíts! Zordon lenyúlt a testvérért, magához emelte, és rámordult. Éljen a király! Azzal elengedte öccsét, aki alázott. Szimba épp akkor pillantott le a szurdok partjáról, amikor apja eltűnt a dübörgő paták sűrűjében. Zordon később ott talált rá Szimbára, mozdulatlan apja mellett. Szimba, mit tettél? Eltapostak volna, de megmentett. Baleset volt, nem akartam, hogy így legyen. Hát persze, persze, hogy nem akartad, hiszen senki sem akarta, hogy így történjen. De a király akkor is halott. Ha nem akar megmenteni, még most is él. Ó, mit szól majd anyád? Akkor most mit csináljak? Menekülj, Szimba. Fuss, menekülj, és vissza se térj. Futott Szimba világgá, ahogy a bácsikája mondta. Közben Zordon megparancsolta a hiénáknak, hogy eredjenek utána, és tüntessék el a kicsit egyszer s mindenkorra. Amikor Szimba észrevette, hogy üldözik, menekülni próbált. Ám a hiénák egy meredély peremére szorították. Nem maradt más választása, le kellett ugrania a bozótosba. A hiénák látták, ahogy keresztül verekszi magát a rengeteg tüskén, és futásnak ered át a szavannán. Nézzétek, ott megy! Akkor kapd el! Én ugyan nem megyek utána, nem csinálok magamból kaktusztűpárnát. Nem vagyok hülye. Be kéne fejezni a melót. Úgy is elpusztul majd odalenn. Ha mégis visszajönne, megöljük. Jó, ugye hallottad? Jobb, ha nem jössz vissza, mert megölünk. Szimba egyedül volt a hatalmas sivatagban. Hőségtől tikkadtan küszködött a homokviharban, éhség és szomjúság gyötörte. Amikor Pumba, a jószívű varacskos disznó Szimbára talált, kesejük köröztek fölötte. Hűséges barátja Timon, a manguszta, óvatosan közeledett a kis oroszlánhoz. Nézzük csak, miféle szerzet ez? Jesszusom, egy oroszlán! Rohanj, Pumba! Menekülj! Hé, Timon! Ez csak egy kölyök oroszlán! Nézd csak rá! Olyan helyes és olyan magányos! Ne tartsuk meg! Pumba, te nem vagy észnél! Ez mégiscsak egy oroszlán, az oroszlán megeszi a magunk fajtát! Kicsi ez ahhoz! Pumba árnyékba vonszolt a Szimbát, aki lassan felnyitotta a szemét. Jobban vagy, kölyök? Azt hiszem, igen. Majdnem meghaltál! De megmentettelek! Na jó, Pumba is segített. Egy kicsit. Köszönöm szépen. Várj, hová mész? Sehová. Á, száműzött vagy. Nagyszerű, akár csak még. Mit műveltél? Szörnyű dolgokat, de inkább ne beszéljünk róla. Jó, akkor nem kérdezünk semmit. Tudod, kölyök, manapság pont úgy van, ahogy a haverom szokta mondani. Jobb, ha a fáradat mutatod a múltnak. Nem azt mondtam, amatőr. Ami egyszer már megtörtént, az mögötted van. Mondd szépen utánam. Hakuna Matata. Mi? Hakuna Matata. Annyi, mint semmi vész. Hakuna Matata. Milyen gyönyörű szó. Hakuna Matata. Nem rász mégis jó. Csak annyit jelent, szép az élet itt lent. Tiszta élvezet a bölcselet. Ja, ez a motto! Milyen otto? Mindegy, az a fő, hogy neked nincs. Figyelj, kölyök! Ez a két szó minden bajt megold! Ott biztos. Vegyük például Pumba esetét. Mert csak süldőmalac volt még. Süldőmalac voltam még. Így még szebb. Kösz. Ő kicsi kora óta büdös mint a görét, a szagától elszédül le mind a két. Csak a lelkem a szép, de a testem lúd. Ez a tény!
kiszagol a barács, elhúz! Milyen csapás! Ne tudja már! A nevem is gyalán! Gyász meg, barács! Én senki voltam! Mit értél? Hogy szakad bele! Ne a gyerek előtt! Ó, bocsi! Hakuna Matata! Milyen gyönyörű szó! Hakuna Matata! Nem rád mégis jó! Pumba és Timon magukkal vitték a dzsungelba Szimbát, aki jó sokáig maradt ott, és lassan felnőtt oroszlánná serdült. De közben mindig hazavágyott. Egyik éjjel Szimba, Timon és Pumba a csillagokat nézegették. Timon! Mi van? Elgondolkoztál már azon, hogy mi az a sok fényes izé odafenn? Pajtás, én nem gondolkodok. Én tudom. Akkor micsodák? Fényes bogarak. Sok-sok bogár, ami valahogy felragadt arra a nagy kékes-fekete izére. Ó, a keservit! És én még azt hittem, hogy mindegyik milliárd fényév távolában izzó tüzes gázgömb. Pumba, szerintem a fejedben van a gáz. Szimba, mi a te véleményed? Hát, nem is tudom. Jaj, nem már, nézzél már, kérlek. Mondd meg, meg nem tudom. Mondd el! Valaki egyszer azt mondta, hogy a nagy királyok szelleme van odafenn, és figyel minket onnan. Micsoda nagy marhaság! Az, az. Nagy barom, aki mondhatta. Jó, mi? Nagy hülyeség. Szétvelgem az agyam. Később azon az éjszakán Szimba felbámult az égre, és rádöbbent, hogy az az igaz, amit az apja mondott. Másnap Timon és Pumba a dzsungel szélén sétálgatott, amikor a bozótosban egy oroszlánlánnyal találkoztak. Futásnak eredtek, de az oroszlánlány üldözőbe vette őket. Szimba a segítségükre sietett, próbálta lebirkózni a támadót, míg Timon csak drukkolt. Pumba! Pumba! Mi a fene jött rá? Miért van nekem kell megmentenem a segítség? Kapd el! Harap le a fejét! A nyakát harap! A nyakát! De mondtam, hogy hasznos lehet még. Az oroszlánlány két vállra fektette Szimbát, és leszorította a földre. Ahogy fölébe magasodott, Szimba, mintha felismerte volna. Nala! Tényleg te vagy az? És te ki vagy? Hát én. Szimba. Szimba? Mondd, hogyan? Hogyan kerültél? Hogy kerültél ide? Na hát, ez fantasztikus. Hey, de mi a fene folyik itt?
Mit keresel? Hogy érted, hogy én mit keresek? Itt te tűntél el. Elég! Mi az ördögöt csináltok? Timon, ő Nala. Ő a legjobb barátom. Barátod? Igen. Hé, hey, Pumba, gyere már elő. Nala, ő Pumba pajtás. Pumba, Nala. Mindenkinek meg kell tudnia, hogy életben maradtál. Főként anyukádnak. Mit szól majd hozzá? Nem kellene megtudnia. És más se tudja meg. Mindenkinek tudnia kell. Azt hitték, meghaltál. Tényleg? Bizony. Zordon részletesen beszámolt róla. Igazán? És miket mondott meg? Mit számít? Hiszen élsz. És ezek szerint te vagy a király. Király? Asszonyom, ön összetéveszti egy másik oroszlánnal. Király? Ó, királyom, lábad elé vonulok. Hagyd el! Nem vonulsz, hanem borulsz. Ez nem is király. Vagy igen? Nem. Simba? Nem, annak már vége. Egyszer talán lehettem volna, de azóta sok minden változott. Már megint kiakadtam. Te vagy a király, csak nem viselkedsz úgy. Nézd, attól még ugyanaz vagyok. Amíg Timon és Pumba próbálta megemészteni az igazságot, Simba kettesben maradt Nálával. A lány könnyes szemmel nézett a fiúra. Timon és Pumba ez alatt a bokrok közül leselkedett. Mi van? Mi a baj? A halálból tértél vissza. Úgy látszik, nem tudod, mit jelent ez nekünk. Különösen nekem. Ne sírj, semmi baj. Nagyon hiányoztál. Te is én nekem. Itt valami bűzlik. Az tuti. Ja, bocs. Nem te. Azon. Fiú, lány. Kettesben? Mi bajod velük? Látom én, mit észül. Mi? A szívek húrja sok. Hogy? Elcsábítja tőlünk, majd így lesz a trióból duó. A vágy tüzében égve, varázslat minden szó. A vonzó vad románc csak elvakít, a vész nem látható. A múlt oly makacsú, hogy alig van remény. Egy szót se szól, s nem értem, hogy meddig és mit vár, hogy miért nem lép a trónra ő, aki a törvényes király. Hogy még ma rá talál, hívja őt az út. A cimboránk ma végleg elmegy, a legjobb srác bezúr. Nem gyönyörű hely? Nagyon is szép. De valamit sehogy sem értek. Hogyha mégis életben maradtál, miért nem jöttél a trónszirthez? Hát, mert a magam útját akartam járni. Éltem az életemet, és jó volt, sőt, nagyszerű. De nekünk szükségünk lett volna rád otthon. Nincs szükség rám. Dehogy is nincs.
te vagy a király. Ezt már egyszer megbeszéltük. Nem én vagyok a király, hanem Zorda. Simba, ő átengedte a hatalmat a hiénáknak. Mi? Minden elveszett. Nincs élelem, nincs víz. Ha te nem teszel valamit, hamarosan mindenki éhen hal. Figyelj! Azt hiszed, ide jössz és megváltoztatod az életem? Azt se tudod, min mentem keresztül. Simba feldúltan rohant be a dzsungelba. Nem hitte, hogy megküzdhet Zordonnal a trónért. Rafiki megérzéstől vezettetve épp ebben a pillanatban indult Simba keresésére. Simba ugyancsak meglepődött, amikor meglátta Rafikit. Ki vagy te? Nagyobb kérdés, te ki vagy? Azt hittem, tudom, de már nem vagyok biztos. Én viszont tudom, ki vagy. Ssss, hajolj közelebb, ez titok. Ez banána, vívi, núgu, minyom. Elég legyen, mi értelme van ennek a kántálásnak? Az, hogy te vagy a pávián. Nem pedig én. Azt hiszem, neked elment az eszed. Tévedsz, nem én nekem ment el az eszed. Hiszen éppen te nem tudod azt sem, hogy ki vagy. Úgy beszélsz, mintha te tudnád. Tudom is. Te Mufasa király fia vagy. Viszlát. Hé, várj. Ismerted az apámat? Tévedés. Én ismerem az apádat. Nem szívesen beszélek róla, de rég meghalt. Hosszú évekkel ezelőtt. Ugyan? Megint tévedsz? Hiszen én meg is mutatom neked. Csak kövesd a vén majmot, aki tudja az utat. Gyere! Simba követte Rafikit a sűrű, sötét lombokon át, míg egy csillogó víztükörhöz nem értek. Simba belenézett a vízbe, és egy oroszlánt látott. Az ott nem az apám. Csak a tükörkében. Ugyan? Jobban nézd meg. A tó felszíne megborzongott, és Simba tükörképét Mufasa arca váltotta fel. Látod? Még mindig benned él. És ekkor varázslatos dolog történt. A felszín ismét megborzongott, és Mufasa tükörképe a vízről a csillagos égbe emelkedett. Simba! Apám! Simba, elfeledtél engem. Dehogy! Nem tudnálak! Elfelejtetted, hogy ki vagy, tehát elfeledtél engem is. Nézd mélyen önmagad. Sokkal több vagy, mint ami lett belőled. Foglal el a téged megillető helyet. Hogy mehetnék vissza? Nem az vagyok, aki voltam. Emlékezz arra, hogy ki vagy. Te az én fiam vagy, tehát vérbeli király. Emlékezz rá, hogy ki vagy. Ne, várj, ne menj el. Emlékezz. Apa. Emlékezz. Nehogy. Apja szavaitól felbátorodva Simba úgy döntött, visszatér a trónszérthez, hogy elfoglalja az őt megillető helyet. A sivatagon áthaladva hatalmas viharfelhő kélekeztek a napon. Nála Pumba és Timon tisztes távolból követték őt. A két jó barát megfogadta, hogy segítik Szimbát a harcban. Mikor a trónszirthez érkeztek, látták, hogy minden kiszáradt és elhalt, ahogy azt Nála mondta. Zordon, érkezésükről mit se tudva, barlangjában egy csontot rágcsált. A megtépázott Zazu egy csontketrecben senyvett. Egyszer csak Shenzi, Banzai és Ed toppant be. Valamit súgtak Zordonnak, aki erre nyomban felkelt. Sarabi! Sarabi emelt fővel vonult el a morgósakálok között, és megállt Zordon előtt. Igen, Zordon. Hol vannak a vadászhölgyek? Nem jól végzik a munkájukat. Sajnos nincs élelem. A nyájak elvándorolnak. Nem. Ti nem figyeltetek elég jó. Elég volt. Nem tehetünk semmit. Egyetlen választásunk maradt. El kell hagynunk a trónszirtet. Nem megyünk innen sehová. Ezzel halálra ítélsz minket. Ha kell, meghalunk. Ehhez nincs jogod. Én vagyok a király. Azt teszek, amit akarok. Ha fele annyira jó lennél, mint Mufasa volt. Ezerszer jobb vagyok, mint Mufasa volt. Hirtelen egy villámfénye világította meg Simbát, ahogy ott állt a trónszirt csúcsán. Harcra hívta Zordont, aki félelmében remegni kezdett. Simba, mikor édesanyjához ért, megállt, ám az alig ismert rá fiára. Simba, hát mégis élsz. Az meg hogy lehet?
Nem érdekes. Visszajöttem. Ahogy a hiénák összegyűltek a szikla mögött, Zordon visszanyerte önbizalmát. Simba, milyen meglepő érzés viszont látni élve. Mondj legalább egy okot, hogy ne tépjelek szét. Ó, Simba, meg kell értened. A királyság feletti uralkodás gondja... Többé nem tartoznak rád. Tűnj el, Zordon. Hogyne, persze feltétlenül, csak hogy van egy kis probléma. Látod őket? Akkor a hiénák előre nyomultak Simba felé, és támadásba. Hiába próbálta visszaverni őket, egyre közelebb szorult a szirt veszedelmes vereméhez. Egy újabb villám azonban hirtelen lángba borította a büszke vidék kiszáradt bozótját. Ó, Simba, nagy bajba keveredtél, de most nincs apád, hogy megmentsen, és mindenki tudja, miért nincs. Simba! Simba megpróbált egyensúlyozni, de nem sikerült. Hátra zuhantában még megkapaszkodott a szirt szegélyében. Simba nem tudta, hogy édesapja is ugyanilyen helyzetben volt halála előtt. Zordon élvezte a pillanatot. Milyen ismerős ez a helyzet. Mikor is láttam hasonlót, hadd gondolkozzam. Ja, igen, megvan. Apád nézett rám így pontosan ezelőtt, hogy meghalt. Most elmondom az én kis titkomat. Én öltem meg apádat. Ne! Te gyilkos! Egy hirtelen erőfeszítéssel Simba felkapaszkodott a szegélyen, és Zordonra vetette magát. Zordon ismét bevetette a hiénákat, akik újra támadásba lendültek. Ekkor Nala és a többi oroszlánhölgy is beleavatkozott a küzdelembe. Pumbával és Timonnal együtt püfölték, csépelték a hiénákat. Zordon azonban kiszabadult és elindult. A füstön és lángtengeren át Simba üldözőbe vette bácsikáját. Végül egy szikla tetején csaptak össze. Gyilkos! Simba, kérlek, könyörülj rajtam, esed ezen! Nem érdemled meg, hogy élj! De Simba, én családtag vagyok. Csak a hiénák, ők az ellenség, az ő hibájuk, ők akarták. Miért hinnék neked? Minden, amit eddig mondtál, csupa hazugság volt. Mit akarsz velem tenni? Csak nem ölöd meg öreg bácsikádat. Nem, Zordon. Nem vagyok olyan, mint te. Ó, Simba, köszönöm. Nemes lélek vagy, rászolgálok a kegyelemre, de hogyan bizonyíthatnám be neked? Kívánhatsz tőlem akármit. Fuss! Menekülj el! Ne is lássunk többé. Zordon úgy tett, mint aki eloldalog, de váratlanul megfordult, és még egyszer rátámadt Simba. Kor Simba hirtelen átlendítette Zordont a trónszint verővén. Az álnok oroszlán füstölgő parázsra pottyant egy csapat vicsorgó hiéna közé, akik rögvest rárontottak. Ó, barátaim! Há, barát! Ha jól hallottam, ellenségnek mondtál. Én is hallottam. Ed? Ne, félreértitek! Megmagyarázom! Ne! Nem azt gondoltam! Mire a hiénák végeztek Zordonnal, elerett az eső. Átitatta a szikkadt földet, és eloltotta a trónszirtet fenyegető lángokat. Nala és Sarabi melegen üdvözölték egymást, míg Timon, Pumba és Zazu a győzelmen örvendeztek. Ekkor Simba, kissé sántikálva, felment a trónszirt tetejére, és végignézett birodalmán. A trónszirt hamarosan újra kivirult. A fák csodálatosan virágoztak, és minden állat visszaköltözött. A trónszirti gyűlésen Simba végignézett alattvalóit. Ezután Rafiki, Sarabi és Nala felé fordult, akik újszülött csemetéjét ringatták. Zazu, Pumba, Timon és a többi jó barát körében megkezdődött az új élet ünnepe. Rafiki feltört egy dísztököt, belemélyeztette az ujját, és jelet rajzolt az újszülött homlokára. A szertartás végén
óvatosan a magasba emelte a kis trónörököst, hogy az egész királyság jól láthassa.